Sziasztok, üdvözlünk mindenkit, én Dalos Zoltán vagyok, és köszöntelek titeket a következő üzlet és utazás interjúban. A mai vendégem Egerszegi Krisztián lesz újra, akivel a 31. interjút készítettem, ez most a 99. úgyhogy köszöntelek, és nagyon örülök, hogy újra eljöttél. Azt gondolom, hogy az idei év ez nagyon sok kihívás elé állította a cégeket, és hát azt gondolom, hogy ahogy ti kezeltétek ezt az egészet, és amiket ti léptetek, az egy nagyon jó példa arra, hogy hogyan is lehet jól átállni azonnal egy ilyen váratlan helyzetben, úgyhogy köszönöm, hogy eljöttél újra. Üdvözlök mindenkit, én is köszönöm a meghívást. Öröm itt lenni, meg öröm veled beszélgetni, mert mindig inspirálódik az ember abból, ami ki szokott esni egy ilyen beszélgetésből. Úgyhogy bízom benne, hogy ez hasznos lesz mindenki más számára is. Örülök neki nagyon. Még mielőtt belecsapunk az idei év meg a konkrétumokba, nagyon röviden, aki még esetleg nem ismer, meg nem tudja, hogy mit jelent az, hogy CRM rendszer, mi az a mini CRM és mivel is foglalkoztok, hogy szoktad röviden összefoglalni a tevékenységeteket? Hát leginkább úgy, hogy megkérdezlek téged, hogy mondd el, hogy szerinted ez pontosan mit akar és mit jelent. De ha így tényleg egy mondatba kéne ezt összefoglalni, akkor azt mondanám, hogy egy olyan rendszer tudunk vinni a vállalkozások életébe, ami segít automatizálni a folyamatokat, átláthatóbbá, rendszerezettebbé teszi őket, hatékonyabbá, automatizál egy csomó ismétlődő feladatot, és ezáltal rengeteg idő szabadul fel, aminek az eredményeképpen a cégem rabszolgája helyett a cégem fejlesztésén tudok dolgozni, és ezáltal lesz egy olyan értékes valami a birtokomban, amire büszkék lehetünk. Talán így lehetne jól megfogalmazni, de Zoli mondd, hogy te hogy fogalmazzál Nekem meg abszolút, ezt? tehát én azt gondolom, hogy ha tényleg az első lépés szerintem a fejlődésnek az, hogy vannak nyilvántartásaim, tudom azt, hogy mi történik a cégben, melyik ügyféllel, miben maradtam, és azt elkezdem valahogy dokumentálni. Tehát nekem ez volt az első lépés, amiért még annó talán 6 vagy 7 éve legelőször megkerestük egymást, vagy megkerestünk titeket, vagy nem is tudom pontosan, hogy volt az első kapcsolatfelvétel, de gyakorlatilag onnantól kezdve én tényleg abszolút ennek így evangelistája vagyok, és nem véletlenül vagyunk olyan stratégiai partneri kapcsolatban is, mert abszolút hiszek abba, hogy tényleg ez kell egy cégnek, hogy legyen egy nyilvántartás. Most tök egy Excel tábla, vagy valami, ez már egy következő szintje gyakorlatilag annak, ami... Szuper, egyetértünk. És igazából a legfontosabb talán, hogy mindenkinek van rendszere egyébként. Most ez teljesen mindegy, papír alapú, fejben, Excelekben, e-mailekben, vagy CRM rendszerben van ez a nyilvántartás, igen, külön szint. És mindenkinek, én azt tudom mondani, hogy mindenkinek a saját döntés, hogy ő mit szeretne és mit akar kihozni az életéből, vállalkozásából, és mindenkinek el kell döntenie. És ha megvan ez, hogy ő tudja, hogy mit szeretne elérni, akkor ahhoz válasszon valamit. És most teljesen mindegy, hogy te mekkora vagy, nagyon picike, vagy nagyon nagy, vagy egy közepes méretű cég. Én azt mondom, hogy ha rendszerben gondolkod, az üzleti sikernek az alapja a rendszerben való gondolkodás, talán így lehetne ezt megfogalmazni. És a legdurvább egyébként, ami nagyon ilyen, nem tudom, ilyen szemfelnyitó dolog tud lenni, hogy mindenki csinál olyan dolgokat, ami ilyen triviális. Hát ez persze, de egyértelműen meg fogom csinálni. Hát igen, ezt is, azt is, azt is, 5, 8, 10, 20, 30 ilyen dolog is van egy nap, ami nem kérdés, természetes. Aztán este 10 órakor mi történik? Elfelejtettem, toljuk át holnapra. Nem jött össze, mert akkor megint közben jött valami fontos dolog, toljuk át péntekre. Hétvége van, jövő, ezt most már ciki lenne megcsinálni, és akkor elengedjük. És ezen nem tudjátok elképzelni, de rengeteg üzleti lehetőség bukik. Most legegyszerűbb példa, valaki felhív téged, éppen nem tudod fölvenni a telefont, visszajövöd, ő nem hisz, és elkezditek kergetőzni egymást, 3 napig, 1 hétig, azt a végén jó, hagyjuk a fenébe. És lehet, hogy abban ment el egy több millió forintos üzlet akár. És ez bármennyire viccesen hangzik, vagy nem tudom, de szörnyű, de ez a valóság. És ha ott van mögötted minden info, és nem felejted el ezeket az egyszerű, triviális dolgokat, az a baromi, hogy ott tudsz előre lépni. Vagy azonnal megnézed a telefonszám alapján, hogy na vajon kikeresett, és már azonnal tudsz kapcsolni, hogy... Így van, így van. Meg tényleg annyi olyan példát láttam, amikor így mondtam, hogy fogtam a fejem, hogy úristen, miért nem lépünk, és akkor gondolkoztak ilyen, meg olyan, meg egyedi megoldás, mert neki spéci igénye van. Mondom, igen, de mondom, lehet, hogy 95%-ban lefedni az igényedet ez a megoldás, ami holnap így azonnal elindulna. Nem, ő keresi a tökéletest, és eltelt 1,5 év azóta. És a cégen belül senki nem tudja, hogy mit csinál a másik, küld át az Excel táblát, jaj, szétesett az Excel tábla, és sorolhatnám, hogy szerintem rengeteg ilyen karikatúra, hogy mém van az interneten is, hogy tudom, keresik a tökéletes, és tök mindegy, hogy nőről van szó, vagy megoldásra, bármilyen, és akkor ott van egy vár, és akkor a végén ott a csontvász, vagy amikor az ember hajszolja a pénzt, és akkor fut, és akkor a koporsóba beleesik egy nagy köteg, nem tudom én, $100, de akkor már minek? És igazából az idő a legdrágább kincsünk, abból mindenkinek ugyanannyi van, folyamatosan telik, és nem kapsz belőle, nincs időgépe senkinek. És időpénz, hát nem véletlenül ez a mondás. Úgyhogy én azt szoktam mondani, hogy
nem szabad soha azt csinálni, hogy mindent egyszerre megoldok, esélytelen, de lehetetlen. Soha senki nem tudott még egy ilyen sikersztorit sem felmutatni, teljesen egy picike vagy óriás cégről beszélünk. Nem véletlenül van egy csomó menedzsment módszert, ami feldarabolja, hogy milyen lépések, mérföldkövekként menjünk. Indulj el, ne halogass, és csináld. És onnantól kezdve már a jövő héten, következő hónapban, következő évben komoly eredményei lesznek. Míg ha azt keresed, hogy majd lesz valami, ami megváltja az életedet 3 év múlva, akkor mi történik? 3 évig semmi, és mire oda eljutnál, addigra már az egész tétmúlt lesz. Úgyhogy nem érdemes halogatni, bele kell csapni a dolgokba és csinálni. Annak lesz eredménye, ez nem kérdés. Így van. És még mielőtt megérkezünk a 2020-hoz, így nagyjából hogy alakult így nektek a mini CRM-nek? Ugye most már itt vagy 7-8. éve, ugye? Cégvezetőként? Hát 12 vége 8. óta, igen. az most már 8 év, így van. Hogy alakultak így a lépések létszámban, árbevételben, a céljaitokban, mert azért nagyon szépen és látványosan növekedett a cég ebben a 8 évben. Hát igyekszünk. Mik voltak így a fő mérföldkövek? Hát én ugye talán úgy tudom megfogalmazni, hogy én én nem alapító vagyok a Minicérnek, hanem én később 12 végén csatlakoztam, és én voltam a 7. ember, volt 170 ügyfelünk, meg ilyen 50 pár millió forintos árbevételünk. Ma 55-en vagyunk, 1725 ügyfelünk van a mai napon, és a idei 2020-as árbevételünk az ilyen 800-820 millió környéke lesz. Tehát, hogy így elég szépen több mint 10-szeresére tudtunk nőni. És persze ez nem ment így egyik pillanatról a másikra, hogy na akkor 12, egy év múlva meg elértük ezt a szintet. Ez egy munkás, kemény 8 év volt, ha így végig gondolok. És voltak benne olyan iterációk, tehát például a legegyszerűbb példa, amit szoktam mondani, hogy amikor kezdtük, akkor 2 ember foglalkozott nálunk értékesítéssel, tanácsadással, ügyfélszolgálattal, tehát minden, ami az ügyfelekkel kapcsolatos, 2 ember. És ez 12-ben úgy működött. Azon a szinten, ahol voltunk, abban a méretekben. És most meg erre van egy 40 fős csapat, szétszedett szerepkörökkel, és van, mit tudom, külön marketinges, külön sales supportos, értékesítő, van team leader fölöttük, országokra szétbontva, fölöttük egy customer acquisition-nek a vezetője, aki az egész az új bevételért lényegében felel, és akkor emellett van egy customer success csapat nálunk, amiben van egy ügyfélszolgálat, van egy training csapat, aki a oktatóanyagokat, videókat gyártja, és van egy tanácsadó csapat, aki meg a vezetés, meg a meglévő ügyfeleknek a kezelését látja el. És ez így, az elején ez 2 ember volt, most meg 40. És ez nem egy pillanatról meg úgy ment, hogy akkor 12-ben így csináltuk, 13-ban már elkezdtük ezt építeni, hanem ennek megvoltak azok a lépései, hogy akkor először jött, ezek az emberek más szerettek volna, akik kezdték, meg változtattunk, jött 2 új ember, elkezdtük. Akkor ők valahogy működött, nem volt az igazi, ők átmentek tanácsadónak, és jött egy profi sales az életünkbe. Aki abban a pillanatban, az baromi jó volt, és tovább lökött minket a következő szintre, aztán előbb-utóbb elfogyott, mert korlátaiban ütközött, és nem az emberrel volt a baj, meg a cég, hanem egyszerűen következő fejlődési szintre értünk. Tehát általános iskolából gimnáziumba mentünk. Ugyanaz a tudás, ugyanazok a technikák nem biztos, hogy hatékonyak vagy jók lesznek a következő szinten is. És akkor ezt megléptük, és akkor igen, itt ez hozzá kell tenni, hogy az emberekben is volt változás és csere, de ez sosem egy rossz dolog. Tehát én úgy gondolom, hogy a cég is tovább lépett, és segítünk annak, hogy az ember is meg tudja találni azt a kihívást, ami majd előre viszi őt az életbe, és én arra rohadt büszke vagyok, hogy mindenkitől korrekten és jó viszonyba tudtunk elválni, és most is mai napig is vannak olyan kollégáik, akik korábban értékesítőként nálam dolgoztak, a cég Minicéremnél, most pedig külső partnerként toljuk egymás szekerét, és megyünk előre. És ez teljesen normális. És akkor itt szépen iterál, és nem, mire eljutottunk ahhoz a nagyjából struktúráltsághoz, ahol most tartunk, az olyan 5 iteráció volt. Tehát így évente lényegében így cserélődött nagyjából a folyamat is, meg mondjuk úgy, hogy majd a szervezetnek adott üzletágnak a emberek is benne. És ez, hogy is visszagondolok, nagyon jó érzés, hogy ezt meg tudtuk lépni, nagyon sokat tanultunk belőle, nagyon sokat fejlődtünk, de barom nehéz volt. Amikor benne vagy, és meg kell hozni ott az adott pillanatban döntéseket, azért az soha nem ilyen egyszerű. És sokszor nehéz így felülről nézni, hát kicsit kívülálló. Amikor benne ülsz, és a napi tűzoltás közepében is így tartod egybe az egészet, és amiért nagyon meg tudom érteni a kis cégeket Magyarországon, tehát hogy ezzel küzdenek minden nap, mert egyszerűen nincs annyi erőforrásunk, nincs akkora szervezettségű struktúrájuk, hogy ez legyen, és ha benne ülsz, akkor sokkal nehezebb 1-2-vel hátralépni, és úgy ránézni az egészre.
Viszont ezért baromi fontos az, hogy jó célokat tűzzél ki magadnak. Tehát döntsd el és én azt mondom, mindenkinek a saját döntés, hogy mit szeretne. Ugye neked is van a könyv, hogy alkalmazottból vállalkozó, az is egy döntés, hogy egyéni szinten te egy biztonságosnak mondható, bízunk benne, hogy még egy ilyen nehéz időszakban is biztonságos cégnél dolgozol, hogy minden hónapban megkapod a fix fizetést, vagy ha van mozgód, akkor de valami fix dolgot kapsz. És az, hogy szereted vagy nem szereted csinálni, meg jó vagy nem jó kívás, azt téged meg lehet interjúvolni erről, vagy olvassák el a könyvedet, ugye, az jó dolog, de a döntés a tied. És ismerek olyan embereket, akik nagyon jól működnek akár egy multiban, alkalmazottként, meg ismerek olyan embert, én is tipikusan ilyen vagyok, hogy én még nem tudok alkalmazottként mondjuk egy multiban működni. Ezért is én is elkezdtem dolgozni anno még a élet szakaszomnak az elején, de nagyon gyorsan kvázi átmentem ebbe a vállalkozói oldalra, hogy én teremtsek munkahelyeket, és én teremtsek, vagy én alkalmazzak embereket és építsek valamit. Ez az én utam, de nem biztos, hogy mindenkinek ezt kell követni. És a döntésed megvan, akkor ahhoz viszont tűzd ki, hogy te mit szeretnél elérni, ahhoz tartsd is magad, viszont ne makacs, értelmetlen módon tarts hozzá magad, mert lehet, hogy nem jó, amit választottál, és ez 1 hónap, 1 év, 2 év, 10 év alatt ez kiderül, akkor tudjál változtatni. Amúgy pont ezt akartam, hogy szerinted mi a titka ennek a szép ívű fejlődésnek, a rugalmasság, fegyelmezettség. Nyilván a rendszerszemlélet ugye az adott volt nálad, de hogy szerint miket emelnél ki mondjuk, ami ide juttatott? Hát nézd, erre mondhatjuk azt, hogy ez a szabálykövetés meg rendszerezettség, ez elmondtam, az üzleti siker alapja az a rendszerben való gondolkodás. És teljesen mindegy, hogy milyen rendszered van. Papírod, Exceled, valamilyen szoftvered, legyen. Azt kövesd, és mert különben nem fogod átlátni, hogy mit szeretnél. Ha van egy kis vállalkozásod, 10 ügyfél, akkor persze azokat lehet így nagyjából fejben tartani, viszont ha nincs rendszered, akkor valami veled lesz, nehogy Isten lebetegszel, történik valami, megunod csinálni, akkor vége. Akkor kész, akkor ennyi volt, és nincs cég. Be lehetett zúzni nagyjából, ennyi történt. Ha ez megvan, akkor van esélyed tovább lépni. Ez az első. Legyen meg. És utána pedig az, hogy döntsd el, hogy mit szeretnél. És akkor tipikusan lehet az, hogy valaki azt mondja, hogy ő szeretne, mit tudom én, havonta keresni néhány millió forintot, ehhez az kell, hogy legyen egy olyan cég, aminek 50-100 millió forintos árbevétele van, aminek van 2-3 alkalmazott rajta kívül, és akkor ebből ő elérdegél. Ez is egy út. Meg lehet az is egy út, hogy valaki fel akar építeni valami óriási cégstruktúrát, vagy cégcsoportot, bármit, és ő azt élvezi. Ez mindenkinek a saját döntése, hogy mit szeretne. Én egy dolgot szoktam mondani, és soha ne a pénz motiváljon. Tehát ha azt tűzöd ki, hogy szeretnél 1-2-100 egységnyi valamit elérni, akkor úgy jó eséllyel vesztettél. Legyen meg az a cél, amit el szeretnél érni, és ez valami jó dolog legyen, utána csináld szenvedéllyel, mert ha nem úgy csinálod, és te vagy 1 a 32 közül, akkor most miért lennél te a sikeres? És ugye a harmadik dolog, ami erre baromi büszke vagyok, hogy volt a Cápák köztös műsor is, és én is tartottam előadást ilyen workshop meg roadshow-ukon, és ők is elmondták, amit én is mondok, hogy tudj eladni. Tehát, hogyha megvan a célod és szenvedéllyel csinálod, de nem tud eladni, akkor nagyjából nulla az üzleti értéke ennek az egésznek, és ha ez megvan, akkor van miről beszélni. És utána pedig én azt mondom, hogy ne ragaszkodj makacsul valamihez, amit egyszer hallottál, láttál, olvastál, tanultál, hanem akkor leszel sikeres, ha jól tudsz alkalmazkodni. És szerintem az alkalmazkodó képesség az egyik kulcsa ebben a világban a sikeres cégnek, mert ha ez nincs meg, akkor egy ilyen idejű 2020-as ilyen pandémiás időszakban is, ha pont ugyanúgy működtél mondjuk tavasz végén, mint év elején, akkor lehet, hogy belálltál a földbe. Ha nagy szerencséd volt, mert voltak ilyenek, akinek az ő iparága, mit tudom, fertőtlenítő, meg egyebek, az így nem tudott mit csinálni, kilőtt, viszont az összes többi az meg, ha ugyanezt csinálta, akkor belállt a földbe, és lehetett sírni, ríni, hogy akkor így rossz lesz, úgy rossz lesz, meg hogy nekünk így nehéz, meg nem lehet. Én minden iparágban láttam példát arra, hogy megváltoztatta a hozzáállását, nem biztos, hogy ez egy könnyű dolog volt, lehet, hogy kemény, fájdalmas út volt ez a változtatás, de a túlélés meg a fejlődésnek ez az záloga. És ha ezt megugrod, akkor ez megy. És nálunk, ha visszagondolok, az elmúlt 2008 és 2020 között
A mini CRM-nél nagyjából mondhatom azt, hogy a 2008-as válságban, ugye az volt az előző ilyen nagyobb, nem tudom én, világméretű boom, vagy rossz értelemben, vagy boom, akkor született meg az ötlet, hogy erre szükség van, és mi egy válságban születtünk, válságban nevelkedtünk, és az is egy ilyen hosszabb lecsengésű valami volt, nem az, hogy 2008-2009 vége, hanem azért még 1-2 évvel később is lehetett hallani, hogy az emberek erre hivatkoznak. De a mostani az így, azt mondom, hogy felkészülten, lélekben legalábbis felkészülten ért minket. Aztán kiderült, hogy a gyakorlatban, meg a valóságban is felkészülten ért minket, mert online cég vagyunk. Igen, nekünk könnyebb azért egy fokkal, mert ti is egy digitális terméket adtok el, azért mi is alapvetően olyat szolgáltatunk, hogy benne vagyunk ebbe az online világban. De mik voltak azok a lépések? Mert én abszolút tényleg ugyanez, rengeteg olyan példát látok, hogy tényleg első nap a rendezvényszervező cég az autóit használva átállt valamilyen kiszállításra, és hogy nem derogált, hanem azonnal így lépett, és hogy megvoltak azok a váltások, de hogy ti mit csináltatok, és nektek mi volt az, amiben alkalmazkodtatok, és miben kellett egyáltalán alkalmazkodni? Hát nézd, így március közepén. Ha egy visszagondolok, hogy nehéz év volt, és az mindenki számára szerintem teljesen mindegy, egy váratlan helyzet volt, és az nem egyszerű. És ehhez bizony alkalmazkodni kell, és ha azt mondod, hogy homokba dugod a fejedet, most akkor pihenünk 1-2 hétig, hónapig, akkor az szerintem egy rossz stratégia, és hallottam sajnos több embertől, hogy akkor ráfért a pihenés, majd lesz valami, csak lehet, hogy utána mire visszajött volna, már nem volt hova visszajönnie. Mi ennél kicsit paranoidabb módon álltunk hozzá, már itt februárban már követtük a híreket, meg hallottuk, hogy itt még itthon nem volt semmilyen komoly pánik reakció. Igen, akkoriban találkoztunk többször, és ugye foglalkoztunk ezzel videókban is. Így van. És már akkor elkezdtünk gondolkozni, tervezni, hogy mi lesz, és olyan különféle szkenáriókat fölvázolni, hogy mi lesz akkor, ha. És egy olyan szkenáriónk nem volt, hogy minden változatlanul tovább fog menni. Volt olyan, hogy felkészültünk arra, mi lesz akkor, hogyha az árbevételünk 0-ra leesik. Tehát a lehető legrosszabb. Tehát nem az, hogy most a kis csökkenés, hanem 0-ra. És teljesen irreális, tehát nem gondolom, hogy ennek bekövetkezett volna, viszont én felkészültem erre, lélekben, számok szintjén, cég túlélése, pénzügyi tartalék minden szempontból, hogy ne legyenek gondok. A legrosszabbra felkészülsz, akkor sokkal könnyebben tudsz majd a valós helyzetben alkalmazkodni ahhoz, amihez kell, amit hoz az élet. És persze voltak olyan stratégiáink, hogy mi lesz, hogyha kicsit esik vissza az árbevétel, ha jobban esik vissza, mi lesz akkor, ha nem esik és megyünk tovább, nehogy Isten növekedés is, tehát hogy mindenre gondoltunk. És onnantól kezdve március 13-án volt egyébként nálunk az a bejelentés céges szint, hogy mindenki home office-ba március 13-a péntek. Hivatalos után, egy szerdán jelentették be, azt hiszem talán, mert hát, igen, csütörtökön lett valami rendezvény, az már lemondásra került, tehát a csütörtök volt az első. De ugye március 15 az azt hiszem az vasárnap volt, 13 az péntek volt, és valahogy a környékén március 6-án volt az első haláleset Magyarországon, és valahogy úgy lett bejelentve az egész szituáció. Mi 13-án pénteken 5-kor mindenki home office-ba, és onnantól kezdve az iroda kvázi bezárva, és 16-a volt az éles tesztje ennek, hogy minden megye, mert home office nem egy nagy kihívás számunkra, mert mindig voltak kollégák infrastruktúrában, minden felhőben van nálunk, tehát hogy nem volt komoly kihívás, megfogod a notebookot, a telefonot, aztán most kinyitod egy otthon, vagy az irodában, teljesen mindegy, viszont olyanunk még nem volt, hogy a teljes cég egy pillanatban, egy adott pillanatban egyszerre home office-ban működik, és ez a hétfői nap nagyon jó mutatta, hogy minden gördülékenyen, zökkenőmentesen ment, nem volt semmiféle probléma, és ment előre a cég. És az egy nagyon jó érzés volt így számomra visszatekintve, hogy technikailag is, üzletileg is nyugodtan tudtunk egy ilyen helyzetnek neki menni, mert fel voltunk rá készülve. Úgyhogy ez egy jó dolog volt, és egyébként mi azóta is home office-ban vagyunk, majd amikor az egész helyzet itt rendeződik, mert az embereimnek az egészségét sem szeretném kockáztatni, mert baromi fontos mindannyiunk számára, meg onnantól kezdve mondjuk nehogy Isten véletlenül valaki egy koronavírust behozna az irodába, és mindenki össze van zárva, és az egész céget megfertőzné, annak is azért lennének az üzletmenet folytonosságra negatív hatásai, meg szeretnénk elkerülni. Úgyhogy inkább ezt az utat választottuk, és láss csodát, működik, úgyhogy de nem biztos, hogy mindenkinek egyébként ez az útja, mert van olyan
cég, vállalat, aki nem tudja ezt megtenni, hogy fulláttál online-ra, hanem mindenkinek meg kell találni a saját magára szabott dolgokat. Ha valaki ez részletesebben érdekel, meg lehet nézni, mit csináltunk mentővet, még tavasszal elérhető videók is, és abból lehet tanulni. Én nem azt mondom, hogy mindenkinek pont ugyanazt kell csinálni, mint mit csináltunk, hanem ez volt a kulcs, amit az előbb kérdezte, és mondtam, hogy alkalmazkodni kell. És ha jól tudsz alkalmazkodni, a lehetőséget figyelembe véve, na akkor tudsz kijönni, nem pánikolva, nem túlélésre játsz, hanem akár a növekedésre, fejlődésre látsz, vagy ilyen nehéz helyzetből. Na hát szuper, igen, és azt gondolom, hogy ahogy mondtad is, hogy ugye sikerült is nőni egy ilyen nagyjából 20-30%-ot így a tavalyi eredményekhez képest, nagyjából így fogtok zárni, ha hát, minden igaz. Várjuk meg ki a végét, hogy de azért most már így 29-en, most már azért december végén már talán nagyon nem fog változni negatív irányba. Úgyhogy tényleg azt gondolom, hogy azon kevesek közé, nem biztos, hogy kevesek, akik ebből a válságból jól jönnek ki, de talán kevesebben, mint akit ez hátrányosan érint. Ez egy jó kérdés, tehát mit látok az ügyfelek között például? Ez egy jó kérdés, én nem tudom megítélni. Milyen jó példákat láttatok? Mindenhol az van, hogy milyen rossz, meg egyebek, de egyébként persze vannak olyan iparágak, meg vállalatok, akiket nehezen, meg rosszul érintett ez az egész, és bajban vannak. De rengeteg cégnél meg azt látom, meg azt hallom, hogy tudtak jól alkalmazkodni és reagálni erre a helyzetre, és akár még nyertesként is kijönni ebből az egész helyzetből. Tehát ha most saját magunkra nézek vissza, igen, növekedünk, igen, az ügyfélszámunk is nőtt, igen, az árbevételünk is nőtt, de igazából ez annak köszönhető, hogy jól megragadtuk a lehetőséget, amit adottak, és nem csak így kullogtunk a történések után. És az, hogy az ügyfeleink körében, persze ott is vannak olyanok, akiket nehezen érintett. Tehát ez mindenhol vannak, több mint 1700 ügyfelünk van, tehát hogy ebben van mindenféle a iparág, akit érint a turizmus, vendéglátás, bármi. Igen, és rendezvények. Az is, meg vannak olyanok, akiket meg nagyon pozitívan is érintett ez, aki ugye az otthoni munkavégzéshez adnak szolgáltatásokat, eszközöket, vagy az egészségvédelmi dolgok, tehát hogy mindenre van példa. És nem tudok úgy általánosítani, hogy aki most nem tudom én ilyen iparágban, az mind jól járt, mert mindenre van jó és rossz példa. Én azt mondom, hogy azok a cégek tudtak szerintem jól kijönni ebből, akik alkalmazkodtak, reagáltak, és nem a homokba dugták a fejüket. És igazából azt mondom, hogy én nem magunkat tekintem egyébként hősnek, hogy mi ezt megugrottuk, és ezt sikerült nem csak túlélnünk, hanem akár egy kicsit még pozitívan is kijönni ebből az egész helyzetből, mert rengeteg tanulságot leszűrtünk. Tehát amire egy korábban legyintettünk, hogy hát ez nem fontos, ez belefér, ezzel most nem éri meg foglalkozni, egy ilyen mik voltak ezek például, vagy mi az, ami tényleg így fő tanulságok, amik kiemelné, vagy ami így hát ugye itt mondhatnám azt, hogy ebben az évben. Erről még talán itt nyár elején tartottam egy előadást, hogy ballasztot kidobtuk. Aha. És amikor egy felfelé ívelő konjunktúrás időszak, ugye évelején ez volt, csinálsz egy tervet, hogy majd ez az év így fog kinézni, és akkor hirtelen tavasszal így minden megváltozik, akkor vannak olyan pillanatok, hogy hát ez nem érdemes ezzel foglalkozni, ez túl kicsi a költség, nem éri meg az időt, hogy megnézzük, hogy jó vagy nem jó, ha valami 50%-on ketyeg, az belefér. Ugye amikor fölfelé mész, akkor ezek az ilyen dolgok nem számítanak, mert azt mondod, hogy hát van miből, ugye? Így múlott a magyarul, ezt szokták mondani. Amikor meg jön egy ilyen időszak, és akkor hirtelen feleszmész, akkor így hoppá. És mi is átnéztük a költéseinket, és azért ilyen 10 milliós nagyságrendben tudtunk spórolni, ami nem kevés. És úgy, hogy az életszínvonal az nem romlott. És persze ennek nagy része benne volt, hogy mi is a tavasszal leállítottuk a toborzást, mert bizonytalan helyzet volt, és nem tudni, hogy akkor mostan milyen irányba fogunk menni, tehát nem költöttünk recruitmentre, nem költöttünk, irodában mindenki home office-ba ment, egy csomó ilyen kávé, gyümölcs, meg ilyesmi, ami ott voltak, meg irodai költségek, azok lejjebb mentek. Ugye ehhez kötődik valamilyen szinte a rezsiköltségek is lejjebb mentek, beszerzéseket leállítottuk, tehát nem vettünk új eszközöket, hanem akkor azokat így eltoltuk, tehát azért így szépen tudtunk spórolni, ha így nézzük, és ez lehetőséget adott arra, hogy utána
nyugodtabban, hidegebb fejjel gondolkodva tudjunk bármilyen kritikus helyzetbe reagálni. És egyébként májustól már újra vettünk fel új embereket, és most már többen vagyunk évvégén, mint évelején, amikor azt mondtuk, hogy itt ki tudja még milyen lesz az év, meg hogy mik fognak itt történni, és mondhatjuk azt, hogy mi előre mentünk és reagáltunk, de az egy jó dolog, hogy egyébként a mi megoldásunk, amivel segítünk a KKV-knak, az pont olyan, ami egy ilyen időszakban, amikor távoli munkavégzés van, nincs fizikai kontroll, mert nem ott van mellette az embered, tud segíteni, meg hatékonyabbá teszi a működést. És ez így mondhatjuk azt, hogy ebből a szempontból ez nekünk támogató, viszont nem egyszerű, mert nem állnak az emberek sajnos sorba, hogy akkor mindenki a mi termékünket akarja megvenni, tehát van munka vele bőven. És mi lesz utána, hogyha ennek úgy egyszer vége lesz, akkor legalábbis a mostani tudásotok szerint mit terveztek, hogy vissza az irodába, vagy ilyen fele-fele hibrid verzió, mert ez ilyen teljesen vegyes minden cégnél, hogy így mennyire vált be ez mennyire működik, mennyire fenntartható szerinted? Én egy olyan ember vagyok, aki mondjuk azt, hogy a klasszikus csávó, aki azt mondja, hogy irodában kell irodai munkát végezni. Aha. Ugye nálunk mindenki szellemi munkát végez, és irodai körülmények között az talán jobb, mert nincs, ami elvonja a figyelmedet, nem azzal nézi, a szomszédba kiabálnak, vagy kinapozik az erkélyen, ugye ilyen kérdések, hanem tényleg fókuszálsz a munkára. És most ez az egész így hirtelen megváltozott, így láss csodát, működik. és nincs olyan, hogy mostan mit tudom én, panaszkodnának a kollégáim, vagy mi a cégnél, hogy így visszaestek a számok. Nem. Tudjuk azt a hasonló, vagy van olyan terület, ahol még hatékonyabban is tudunk működni, mint mondjuk korábban az irodában. És az, hogy mikor lesz ebben változás, hát ez egy nagyon jó kérdés, nem vagyok se jós, se vírus szakértő, aki erre tudna bármit is mondani. Én azt mondtam, hogy amikor ez a helyzet megnyugtatóan rendeződik, akkor tudjuk elővenni ugyanazt, hogy akkor visszatérünk az irodába. És úgy megnyugtatóan, hogy ne legyen az egészségre semmilyen kockázata ennek az egésznek. És én most azt mondom, hogy jövő év nyara valahol az a következő ilyen döntési pont, amire már lesz orvosság, oltás, nem tudom, még több tapasztalat, amikor ebben tudunk bármiféle döntést hozni, de jó eséllyel valami hibrid módszer megoldás lesz nálunk is. Mert az irodát nem adjuk. És sokaknak biztos hiányzik az, hogy a kis informális találkozások a kávégép mellett, meg azért mégis teljesen más nexusban akkor az ember, úgyhogy... Más, igen, meg amikor onboarding, mondjuk betűn egy új ember, betanul, akkor könnyebben megy, ha például egy légtérben egymás mellett vagyunk, mindig online, ez is megoldható, de például abban kihívásokkal teli ez a történet. Úgyhogy a lényeg, hogy valószínűleg valami hibrid megoldás, irodát nem adjuk vissza, ugyanúgy megtartjuk, mert én abban hiszek, és úgy gondolom, hogy egy tök jó dolog, hogy az embernek van egy jó helyen lévő szép nagy irodája, és egyébként az majd egy olyan cégnél, akinek nincs irodája, az még a munkaerőpiacon is akár egy plusz dolog lehet, hogy nálunk lehet irodában is dolgozni, de várhatóan nem kell majd úgy bővíteni az irodát, mint mondjuk korábban, hogy lehet, hogy csak az emberek 50%-ban lesznek bent. Ez jövő zenéje. Én valami ilyesmi irányba tippelem a mi jövőnket. És visszatérve még arra, amit kérdeztél, én azt mondom, hogy nagyon sok dolgot mi tanultunk és megtapasztaltunk, de én arra vagyok büszke, hogy az ügyfeleink igazából az én szememben ők a hősök. Tehát több mint 1700 ügyfelünk van, és hogy ők is túléltek, sőt, van, aki megerősödve jött ki ebből az egész helyzetből, meg úgy vannak ügyfelek is ez alatt az időszak alatt, és napi szinten belépnek, használnak és akarnak változtatni ebben az egészben, és én azt mondom, hogy őket kell tisztelni, megbecsülni, és mi maximum csak segíteni tudjuk őket, vagy mentorálni őket, vagy én vagyok az a bölcs, aki tud tanácsot adni, hogy ő hogy vívja meg a saját harcát, legyen ez most a pandémia, vagy az általános, nem tudom én, problématikus környezettel szemben, hogy lehet, vagy hogy nem lehet fejlődni, mi ebben tudunk segíteni, és engem ez tölt felénk leginkább, hogy ebben tudunk segíteni, és nem az, hogy most vett valaki szoftvert. Nem, hogy tényleg egy olyan dolgot adunk. Egy edukáció is van benne, abszolút. Az is van, meg egy olyan dolgot adunk, ami jobbá teszi az ő akár magán, és akár üzleti életüket is. És segítünk nekik abban, hogy megvívják a saját harcukat, vagy inkább bejárják a saját fejlődésük útját. És nekem ez, ami engem a legjobban motivál, meg a kollégáimnak is ez egy nagyon nagy pluszt ad, meg motivációt ad, hogy ezért dolgozunk minden nap, hogy jobbá tegyük a KKV-knak az életét, és ez szerintem nem egy ilyen lebecsülendő Ez egy jó cél, dolog. abszolút.
És ha már jövő, akkor még egy témát hoztam mára, ugye ha már évvége és jövő tervezés, ugye nagyon sokan, vagy már korábban, de legkésőbb ilyenkor elkezdik tervezni a jövő évüket, akár itt a személyes magánéletben, akár a céges életben, céges tervek. Nektek hogy néz ki ez a tervezés, és milyen módszereket használtok, hogy becsülitek meg a jövő évet, akár te személyesen milyen célokat tűztél ki itt jövő évre vonatkozóan, hogy fog kinézni, vagy mit terveztek 2021-re? Hát, nálunk ugye december elején már elkezdődött a jövő évnek, a 21-es évnek a tervezése. Tehát ez egy fontos dolog egyébként az első ilyen momentum, hogy mi történik decemberben. Ugye az évvégi hajtás, és próbálod behozni a lemaradást, vagy megcsinálni az évedet, és majd utána januárban elmész pihenni, és akkor februárban elkezdesz tervezni, és az első negyedévedet elbuktad. Vagy pedig már most, decemberben raksz rá félre tudatosan időt, és elkezdett tervezni, hogy milyen lesz a jövő éved. És persze, ha van rendszered, folyamatod, struktúrád, akkor tud menni a kettő párhuzamosan, hogy megvan az a gárda, aki viszi és végrehajtja a 2020-as dolgokat, tevékenységet, amik kell, hogy teljesüljön az év, és közben a 21-es tervek is tudnak születni. Nálunk ez a struktúra, ez megvan, ugye van több üzletágunk, ha így nézzük, mindenkinek van vezető, és velük zajlik a tervezés. És most erre sokféle módszert van. Én azt mondom, hogy amit mindenkinek tudok javasolni, ez a JPE, ez a józan paraszti ész módszertan. Tehát, hogy lehet itt mindenféle dolgoknak utána nézni meg, de először ezt kell elgondolni, hogy tényleg te fejben mit szeretnél. És ha cégvezető vagy, akkor tűzzél ki egy olyan célt, amit el akarsz majd érni, és akkor azért ahhoz bontsál le mindent. Most például nálunk van HR csapat, a HR csapatnak az egyik célja, a jövő évben van egy növekedési célunk, egy tervünk, ahhoz kell fölvenni x darab embert. És az ő célja az, hogy januárban, februárban, tehát Q1-ben mennyi új embert kell fölvenni ahhoz, hogy majd ezt a növekedési célt tudja hozni. És ebben vannak értékesítők a sales csapatban, marketinges, van tanácsadó, account manager a tanácsadó csapatban, van fejlesztő, tehát hogy van ügyfélszolgálatos, tech supportos, tehát van mindenféle ilyen pozíció, és ő nekik ebből jön, ha így nézzük lebontva a cél, hogy mit kell. És, és milyen távot terveztek általában? Tehát egy évet, akár hosszabb távol is terveztek, szóval ez még egy nagy kulcs, főleg egy ilyen gyorsan változó időszakban, világban, hogy mennyire érdemes előre kitűzni a személyet. Ez megint azt mondom, hogy víziót. Attól függ, ugye, és ebben szerintem óriási viták vannak, hogy mindenki máshogy gondolkozik. Én a saját álláspontomat tudom elmondani. Nálunk például az egy nagy tanulság volt 2020-as évben, hogy nem biztos, hogy 3-5 éves távlatban kell tervezni, és mit például most 2021-re tervezünk, és nem 5 éves, 3 éves távlatba. Persze vannak stratégiai célok, meg irányok kitűzve, hogy hova akarunk majd 5 év múlva, 3 év múlva eljutni, de most csak 2021-re fókuszálunk. És oda ki van tűzve egy, most baromi egyszerű, nálunk egy növekedési cél van kitűzve, hogy szeretnénk A-ból B-be eljutni, és akkor az valamennyivel magasabban van. Tehát most ez nincsenek benne nagy számokat, mindenki magának kell meghatározza. És mindent erre teszünk fel, és a 2020-as évben nagyon sok olyan dolgot megtanultunk, hogy ha van egy fő célod, mert azt is csináltuk, de azért ha lebontva sok kisebb cél, ami mindegyik egy jó dolog, csak amikor valakinek 10, 20 vagy 100 jó ötlete van, és mindegyiket meg akarja csinálni, a valóság az, hogy el fog bukni. Mert nem, képtelenség, fizikai képtelenség van. Nálunk 2 hetes ilyen sprintek vagy ciklusok vannak, és egy évben van 52, 26, de mondjuk 20 produktív ilyen 2 hetes ciklusod. Mert van nyár, tél, karácsony, szünet, stb., szabadság, betegség, egyebek, 20 lövésed van. Ilyen egyszerű. És általában, amiket kitűzünk célnak, az nem olyan, hogy 2 hét alatt, 2 nap alatt így megoldjuk, van olyan is, de nem mind ilyen. Tehát, hogy hosszadalmasabb. És innentől kezdve, a 100 ilyened van, amilyen komplex dolog, akkor az mit jelent? 5-öt kell 2 hetente megcsinálni. Esélytelen. Ha 20 ilyened van, még az is baromi nagy kihívás, és nálunk az volt egy nagyon nagy challenge erre a következő évre, hogy 5-be maximalizáljuk csapatonként. 5 fő projekt. Ez most persze megy olyan, hogy most vegyünk valamit, hogy mit ki a szemetet, tehát sokkal komplexebb a dolog. De például a projekteknél 5. És onnantól is megvan az éves cél, és az első negyedévet azt nagyon jól fixen látjuk. Például a HR-nél nálunk,
ha most vele példálozunk, akkor Q1-re nagyon jól látjuk, hogy mennyi embert kell fölvenni, és ha fölvettük az embert, az ember akkor mennyiséget, az egy pipa az 5-ből akkor kb. Nem? igen, vagy? Ugye nincs vége, mert azt meg is kell tartani. Igen. Tehát az embert nem csak fölvenni kell, meg is kell tartani a cégnél, vagy ha esetleg ne Isten elmegy valaki, akkor pótolni, vagy lehet, hogy majd évközben még mások dolgok jönnek előtt, és akkor újabbra föl kell venni. Tehát, de az első nagy célja ez. És utána a következő nagy projektje, az mit tudom én, legyen a munkaerő megtartás, vagy bármilyen dolog, az majd ezután fog jönni. És nem most tervezzük meg, hogy majd mi lesz szeptemberben jövőre, amikor az első negyedév az a kritikus. Ha az megvan, a 5-ös listát azt belőtük, a 100-ból, nem 100 volt, 20-as listából 5-öt lőttünk be, és az megvan, és az következő évben csak ennyit szeretném megcsinálni. Mindegy, mind a 20 ötlet baromi jó volt, de csak ennyit tudunk megcsinálni értelmesen. De akkor már elégedettek leszünk, ha ez megvan ez az 5. És sikeresen megcsinálni, mert az, hogy most mindenbe belekapsz egy kicsit, az olyan rossz szájíz lesz, hogy adtál is, meg nem is. Tudod, az nem az igazi. És ennyi. És ugyanez az összes többi csapatnál megvannak a célok. És mindenhol törekszünk erre. És az egy nagyon nagy tanulság, hogy hát én nagyon szuper csáv vagyok, tudok multitaskingolni, meg ilyenek, tehát sokan gondolják ezt. Ez így is van. Csak amikor üzleti célokat kell belőni, én javaslom ezt, hogy szedd össze, hogy mit szeretnél elérni a következő évben. Nem csak a főcél. A főcélod az legyen meg, hogy mi az a főcél. Abból is legyen 8, mert szét fogsz aprózódni. Ha megvan a főcélod, akkor utána kezd el lebontani, hogy mondjuk adott szervezeti egységekre, és van szervezeti egység egy egyfős cégnél is van. Csak ő maga mindegyik, igen. Ha már 8-an vannak, akkor ugye ez már valószínűleg szét van osztva valamilyen szinten, ha még többen, akkor még jobban. És legyen meghatározva. És onnantól kezdve lehet, hogy te, ha egyedül vagy, akkor hétfőn vagy a, nem tudom, a szélszes, kedden a tanácsadó, szerdán az adminisztrátor, HRS, akármi, tehát hogy ami van, mert mindig vannak ilyen teendők. És akkor határozd meg, hogy abból a 20 ötletből melyik 1, 2, 3, 5 tőled függ, amit meg szeretnéd csinálni a 2021-es évben. És ha ez megvan, akkor viszont ahhoz tűzzel vassat tartsad magad, és ne legyen ilyen megbotlásod, hogy de hát még ezt beengedjük, és ezt is megcsináljuk, mert akkor szétaprózod magad. Tehát ez egy nagyon nehéz dolog. Nagyon egyszerű mondani, de amikor benne vagy, ez tényleg fontos, csináljuk meg, és akkor így elment az idő. A végén azt hiszed észre, hogy dolgozol, mint az állat, túl vagy terhelve, és semmi nem történik, nincs haladás. Az a munka, ez volt egy olyan dolog, hogy teljesen mennyi időd van, a munka az feltölti. Az kitölti. Tök mindegy, hogy mostan mit szeretnél, ülsz így ülök egész nap, ma semmi dolgom nincs, és délre már este 10-ig ki vagyok töltve, mert megtalálnak a dolgok. És ez mindenkinél így van szerintem, és ez ismerős érzés lehet. Furcsa így kimondani, de érdemes ezt kipróbálni, ez tényleg így működik. És ha ezt is szépen lebontod, akkor tudsz haladni. És ha ez megvan, akkor utána jön a következő lépés, hogy például egy értékesítés csapatnak mit fog adni az ember célul, nagyon egyszerű, hát bevételi célokat, ugye, és ez minden cégnél valószínűleg van is ilyen, mert árbevétel az egyik általános mérőszáma minden egyes cégnek. Mit szeretnél, hogy szeretnél? És akkor nem csak úgy néz ki, hogy oké, $1 millió, ugye ezt szokták mondani, $1 millió terv, meg ilyenek. Hát, és jól hangzik, ahogyan utána. hanem legyen szerintem reális, mindig úgy kell tervet, meg célt állítani, hogy az reális legyen, de ne legyen könnyen elérhető. És kihívás, tehát komoly munka legyen, hogy azt elérd, viszont reális legyen az, hogy túl lehet lőni, túl lehet teljesíteni. És ez miért fontos? Ez a legjobb motivációs. Tehát akkor lesz te is büszke magadra, meg a cégedre, és az a kolléga is akkor lesz büszke az ő pozíciójára, csapatára, cégére, amikor egy sikersztoriban ül. Ugye ez a sportból is az van, ha nyerőszériában a csapat, akkor mindenki boldog, ha vesztenek, akkor meg ilyen lelógóra mennek le a pályáról. Mindenki egy sikersztoriban szeret lenni, és ha ilyet tudsz biztosítani magadnak és a kollégáidnak, akkor az egy, nem tudom, 1 méterrel a föld fölött lesz mindenki, és egyszerűen rád néznek kívülre, nem értik, hogy honnan van ez az erő, lelkesedés benned. És működik, hidd el, hogy működik. Én ezt saját szememmel sokszor megtapasztaltam, saját cégemben, és ez működik. És nem egyszerű ez, amiről beszélek, egyszerűen hangzik, de tényleg megtalálni azt, és nincs rá sajnos egy ilyen $100 kalapácsütés, hogy figyelj, 122, mi az? Azt kell beírni. Mi van? Mindenkinek ezt saját magának kell reálisan megoldania. És ha megvan, akkor utána ezt persze le kell bontani, mert ha mondjuk egy értékesítési vezető neked azt mondja, hogy figyelj, 1 millió, tök mindegy mi. Az lesz a cél, az, hogy 100, ez legyen 100 egység, 100%, ennyit fogunk hozni, akkor oké. És vagy az van, hogy így becsukott szemmel, majd bekötött szemmel mentek előre, aztán vak szerencse vagy jön, vagy nem jön, vagy pedig végig gondoljátok, hogy mi kell hozzá.
És teljesen egy picike cégről beszélsz, vagy egy multinál, mint banknál, ugye te is mondtad, te is ugyanígy megkaptad ezeket a terveket, lehet, hogy még néha ők nem is realitás határain belül adták Abszolút. meg a dolgokat, de ott is nagyon sokszor sikerült ezt elérni és túlszárnyalni. Ezek legyenek meg. És ha ez megvan, akkor össze tudod majd kötni azzal, hogy az első negyedévben mit kell megcsinálni ebből a listából, hogy jöjjön majd évvégén az a szám. És ez egy nagyon nehéz dolog egyébként, mert nem csak eladunk mindent, és akkor majd jók leszünk, és akkor majd jön a pénz, és akkor gazdagok leszünk. Az élet az nem így működik, ugye ezt szerintem mindannyian tudjuk. És ez megvan, akkor tudod azt mondani neki, hogy az első 2 hét, ami jövő hét után indul, mert jövő hét már ugye 2021, és akkor abban mi fog történni. És utána, ha valami egyszerű, mert ha az a 2 hét az elment, akkor elment januárod. A 12 hónapodból. Igazából csak 10 hónapból, mert ha nyár meg egyéb kiesik, akkor 10-ből 10%-ot elbuktad. És ha nem csináltál semmit, akkor majd fogod a fejedet évvégén, hogy miért nem jöttek össze a dolgok. És ezek azok a apróságok, amelyek nagyon-nagyon fájdalmasak tudnak lenni, ha nem jól csinálod. És ezt minden üzletágra meg kell csinálni, minden tevékenységre meg kell csinálni, nem szabad elengedni belőle semmit. És ha ez megvan, akkor van esélyed, hogy egy jót alkossál. Na hát nagyon-nagyon szépen köszönöm, nagyon inspiráló volt újra, és hasonló sikersztorikat kívánok nektek 2021-re is, és bízom benne, hogy ez a hullám ez nem terít be minket, hanem meglovagoljuk a szördeszkánkkal, úgyhogy hasonló sikereket kívánok, és köszönöm szépen a hasznos gondolatokat. Köszönöm, bízom benne, hogy ez valóban így lesz, majd én is meg tudok szörfözni akkor, de az üzleti területen én meg sok sikert kívánok, meg kitartást a KKV-knak, és én azt kívánom nekik, hogy mindenki a saját, nem tudom én, tündérmeséjében tudjon hősként szerepelni, és ez egy olyan sikersztori legyen az ő életében, amit ő szeretne elérni. Úgyhogy mindent bele, sok sikert 2021-re, és hát én mit mondhatnék mást, hogy CRM-ben gazdag új évet kívánok mindenkinek. Szuper, köszönöm szépen, köszönjük a figyelmeteket, hogy maradt még bármilyen kérdés, bátran tegyétek fel a videó alatti komment szekcióban, igyekszünk válaszolni rá, és folytatjuk a sorozatot. Köszönjük a figyelmeteket, boldog új évet, sok sikert, sziasztok!